Sziasztok, a mai videóban tokabokázni fogunk, és ismételjétek még tokaboka videóhoz, ne kérdezzétek, nem lesz túl hosszú ez a videó, úgyhogy... Na, szóval... Szívem, gyere már! Mi van, anya? Mit akarsz? Van egy kis öcséd, nem akarsz vele foglalkozni? Miért foglalkozzak vele? Mert ott a kis öcséd. Jó, de nem akarok. Szívem, de hát a kis öcséd. Tudom, de nem akarok vele foglalkozni. Légy fel. Akkor most is fogom megkapni a tedődödet. Na szóval.